Van itt egy kis felfordulás. A villanyszerelőjét kapcsoló csere minden. Itt vannak már a új lámpák. Ezek kerülnek a mennyezetre. Hát az ilyen fasz a dizájn. Még olyan lesz most már a folyosan világítás. Ilyen meg lesz a szobai. Hát ilyen lesz a szobai, hát nem tudom, hogy ez nem lesz már olyan ronda, mint ez a nagy régen. Tudod, amiben mindig kerülgetni kellett, bevertem a fejemet, meg mindent. Most már ebben nem kell. Aztán kályha is szét van szedve, az elektromos hőtárolós kályha. Ventilátornak semmi baja, az jó. Csak na ez ilyen. Ezt akkor ennek így lehet állítani a billenteni a Márti. A szögét ilyen lesz a szobába, meg a másik szobába is. Most már villanykapcsolók, konnektorok le vannak cserélve normálisra. Ezeket a rondaságokat kidobtuk, régi kapucsengő kapcsoló, ronda, izei, törött lábú, akármi, szóval. Ezek mennek a kukába. No, és akkor ezzel kezdtük a mai napot. A hőtárolóskája szét van szedve. Nem láttatok még belülről ilyet, ilyesmi. Megpróbálom GoPro-val megmutatni, bár itt nem sok fény van. Szóval itt még várni kell, hogy délután kettőig még meg nem indítják a vezérelt áramot. Ugye mert csak akkor lehet kipróbálni, hogy a fűtőszál épségben van, nem mentett tönkre. Jó lenne, ha nem ment volna tönkre. Ez is jó, hogy egy kicsit meg kellett bütykörészni a motort. Megfújkálni kis WD-40-nel, azt nem zörög az autó. Na. Itt tartunk most, és utána fel lesznek szerelve a villanyok, meg minden, akkor utána majd csinálok arról is egy felvételt, hogy már most az hogy néz ki, meg ugye ezt, amit itt kerülgetni kell, azt eltüntetjük innen a plafonról, és ennyi. Így kezdődik a mai nap, aztán hétfőn valószínűleg ilyen a festő, meg a burkoló, de még nem tudjuk biztosan. Azt sem tudom, hol fogok aludni. Mert nem tudom, milyen beosztásban leszek, ha éjszakás leszek, és akkor ezek ide jönnek fél nyolcra, akkor nekem el kell valahova menjek csövezni. Nem fog tudni itthon aludni. Na, majd kiderül. Na, van már fény, van már lámpa. Itt a folyosón. Ugye, most már, hogyha cipőt húzok, hogy valami, akkor is lehet itten a kamera velemmel. Sőt, most már itt is van. A másik ugye, ahol eddig nem volt, illetve volt, csak nem volt benne égő, beletéve. Hát most még itt egy kicsit szét vagyunk. A nagy szobába fel lett szerelve ez a új kapcsoló, új lámpácska. Hát tudod, ez a három ponton világító cucc, ilyen lett, egy picit még lukos a plafon, de végül is ez majd be lesz fotózva, hogyha jönnek a festők, és akkor elég spotszerűen világítanak, ahogy nézem, na majd beállítgatom őket, hogy legyenek, és akkor a kis szobába még került egy, ahogy gyönyörűen itt lehettek cserélve a kapcsolók, ez itt le lett fedve, ez egy régi kapucsengőnek volt a kapcsolója, ami már nem működik, ez majd le lesz falazva szerintem. Akkor az is most már fasz a kapcsoló lett ide rakva, meg mindenhová, ugye ezt mutattam, nagy szobába is ilyen kitkat, ide a fürdőbe, ide az előszobába, vagy ez az előszobai lámpának a kapcsolója, meg a fürdője is. A fürdőbe egyelőre maradt ez a gyári rondaság, és itt meg a kis szobában, hát itt meg egy kicsit kupiva,
Itt meg ez a UFO lett. Ide elég ez. Mert itt azért annyira nem nagyon szoktunk világítgatni. És akkor most így félbe vagyunk ezzel a konyhai cucca, hogy itt tulajdonképpen van egy ez a dolog, amihez én most nem nyúlkálok hozzá, mert áram alatt van. És most ugye ide még fel lesz szerelve ez a hosszabbító. Ugye, helyett a kiégett helyett. És itt vannak a leszerelt retro kapcsolók, itt is ugye végre már lekerült a ronda narancssárga retro. És itt is lett egy szép új modern konnektor helyette. Persze itt a fal az majd lemegy az egész. Le lesz itt bontva a szizmária is. Na, egyelőre itt tartunk. Nem megy ez gyorsan. Ott van itt egy kis csendélet most. Picit kupis. Itt minden. Aztán, ja igen, elmentek, mert most van ebédszünet, és a boltot meg egy órakor nyitni kell. Tehát, hogyha most nem mennek el ebédelni, akkor egy órakor nem tudják kinyitni a boltot, meg közben itt a villanyszerelőnek van egy villamossági boltja is. De mondtuk, hogy rájön 2 óra körül visszajönni, az befejezni a konyhai cuccot, mert ugye a vezérelt áram, ami a KH-ba ugye, amit ellenőrizni kéne, az majd csak 2 óra körül lesz. Na, hát így kezdődik a renoválás, szépen az apró dolgokkal, és hétfőn meg talán jön akkor a burkoló, meg a csempész, meg a festő is, és akkor folytatjuk. De lehet tényleg az lesz, hogy az összetolt bútorok között itt össze lesz rakva a számítógép valahon szerintem a földön, és ott fog kockulni alatta. Majd kiderül. Ezeket a cuccokat addig elpakolászom, ami már nem kell ilyen dobozokat, meg egyebeket.